2025. szeptemberében új tanulássegítő tanfolyam indul 5-es és 6-os tanulók részére a KMO-ban. A gyerekek olyan szuperképességeket, tanulási technikákat sajátítatnak el a 10 hetes sorozat alatt, amely többek között gyorsabb és eredményesebb tanulást tesz lehetővé. Molnár Esztert, a tanulási szuperhős képző vezetőjét, mentorát kértük meg, hogy meséljen egy kicsit a foglalkozásról. Mi ez a foglalkozás pontosan? A tanulási szuperhős képző egy 10 hetes tanulásmódszertani kurzus, ahol a gyerekeket így 10 héten keresztül végig kísérem tulajdonképpen a tanulásának a folyamatában. Megtanulunk különféle tanulási technikákat, amiket ők rögtön tudnak alkalmazni az iskolában, és akkor azt kipróbálhatják, megbeszéljük a tapasztalatokat, tanítok nekik légzőgyakorlatokat, ilyen nyugtató, figyelemkoncentráló gyakorlatokat, amivel jobban el tudják kezdeni a házi feladatot. Tanulunk mindenféle önismereti, motivációs dolgokat, amivel fel tudják magukat lelkesíteni akkor is, hogyha olyan feladatok vannak, amik éppen nem a kedvükre valók. Hogyan épül fel ez a képzés? Ha a 10 alkalmat nézzük, akkor az első pár alkalom, amikor megtanuljuk a tanulásnak a külső-belső tényezőit, hogy mitől is függ az, hogy eredményesek legyünk, hogy egyáltalán mi az a tanulás, hogy tulajdonképpen az egy agyi folyamat, és hogy a memóriánkat használjuk benne, megtanuljuk azt, hogy mitől leszünk mi felkészültek mondjuk testileg, hogy eleget pihentünk, hogy eleget ettünk, hogy milyen napszakban tanulunk, hogy ezeket mind-mind átbeszéljük az elején, illetve mindenki, aki a tanfolyamhoz vagy ez a kurzushoz csatlakozik, kitölt egy ilyen tanulási stílus kérdőívet. Így a gyerekek tudni fogják, hogy ők rájuk mi az, ami jellemző, hogy ők inkább hallás után tanulnak, vagy inkább azt jegyzik meg, amit látnak, hogy ő nekik az kell, hogy zenét hallgassanak közben, vagy hogy csöndben tanuljanak, és így nagyon jól megismerik magukat már az elején, és akkor utána minden egyes alkalommal tanulunk új tanulási technikákat, vers tanulásra, szövegfeldolgozásra, külön a történelem tanulásra, évszámokkal kapcsolatban, természetismeretben mindenféle rajzos tanulási technikákat. Mivel ismerkedhetnek még meg a gyerekek? Emellett minden alkalommal lesznek új légzőgyakorlatok, pihentető gyakorlatok, amiket egyrészt tudnak akkor használni, hogyha elfáradtak, meg tudják magukat nyugtatni, hogyha izgulnak. Tanulunk olyanokat, amiket az iskolában is tudnak alkalmazni. Van olyan, ami inkább viccesebb, és mondjuk otthonra nagyon jó megnyugtató, illetve felfrissítő technika. Mindig van valami játék, ilyen memóriafejlesztő, vagy hallás utáni, vagy vizuális, illetve kifejlesztettem egy társas játékot ehhez az egész programhoz, és a program második felében minden alkalommal megyünk egy kört a pályán, hogy mire véget ér a tanfolyam, addigra mindenki végigmenjen ezen a társas játékon, és tanulási szuperhőssé váljon. Az érdeklődők ki tudják próbálni a foglalkozást? Igen, azt beszéltük, hogy akik ugye még úgy bizonytalankodnak, hogy is nézhet ki ez az egész, őket szeretettel várom szeptember 8-án hétfőn 17 órára ide a KMO-ba, és akkor lesz egy ilyen kicsit ilyen minta bemutató foglalkozás, ahol összeszedek mindenféle elemet, amivel találkozhatnak majd a gyerekek a 10 hét alatt, a szülők itt találkozhatnak velem személyesen, és úgy találtam ki, hogy azok, akik részt vesznek ezen az ingyenes bemutató alkalmon, azok utána egy ilyen kedvezményes áron tudnak csatlakozni a 10 hetes kurzushoz. Mikor vannak a kurzusnak az alkalmai? Főnként 4:03-tól 4:04-ig. Próbáltuk úgy, itt a kolléganők segítettek, meg én is megnéztem az iskolák órarendjeit, hogy úgy belőni, hogy ott suli után tudjanak idejönni ebéd után a gyerekek, és akkor utána, ha később vannak még külön foglalkozások, akkor mehetnek még oda. Mennyien vehetnek részt maximum a kurzuson? Maximum 10 fő az a csoport, amivel elindulunk, hogy pont azért, hogy mindenkire jusson ugye egyéni figyelem, és azért menet közben is ugye mind a 10 gyerekkel, illetve a 10 családdal dolgozunk együtt. Hogyan lehet jelentkezni a nyílt órára, vagy a kurzusra? A KMO oldalán fönt van a tanfolyam leírásánál a weboldal, a kölyökfoglalkoztató.hu oldalon egyébként a tanulási szuperhős képző kis pülnél megtalálható nagyon sok minden magáról erről a kurzusról, és ott van a jelentkezési lehetőség is, illetve ott van egy regisztrációs lap is erre az ingyenes alkalomra is.
Ne felejtsék, a kurzus szeptember 15-én indul a KMO-ban, de szeptember 8-án nyílt óra keretén belül ki is próbálhatja ingyen. Jelentkezzen most! A jelentkezési űrlap elérhető a videó leírásában.